nézzük meg, hogy készül a csángógaluska. Bemutatja nekünk Tinka. Igen, ilyen még nem csináltam, és itt lehetne puskáznom, de azért nem az erősségem, úgyhogy kezdem is. Ezt asztalon is látni, hogy elég sok zöldség van. Amit itt látunk, ki van rakva, tulajdonképpen 5-6 személyre, 5-6 főre készülhet ebből csángógaluska. Kezdeném a édes friss káposztából, abból van fél kiló, savanyú káposztából is van fél kiló, akkor füstölt szalonnából, mint zsíradék, abból van 21 deka, és itt következnek a zöldségek, a sárgarépa, murak és zeller, 2-3 murak, fél gumó zeller, a hagyma, amiből minél több fajta van, annál finomabb, itt van vörös hagyma, lila hagyma, és póri hagyma is van, akkor jön a paradicsom és a paprikák. A paprikafajtákból is többet szoktunk, több fajtát használni. Hát most télen ez volt elérhető, ami itt látszik az asztalon, és paradicsom is van. Ha nem nincs paradicsom, akkor a paradicsom sűrítmény is megteszi. Akkor következik a hús, ami hozzájár, ebből van fél kiló. Ez kétféle hús? Igen, köszönöm. Van növendékhús és sertéshús darálva, kukorica kása vagy dara, abból van 3-4 kanálnyi, 15 deka rizs, akkor a zsíradék mellé, hogy ne csak egyfajta legyen a szalonna, van olaj vagy zsír, itt most épp 3 kanál olajunk van, és akkor következnek a fűszerek, ami nyáron és a kerthez közel vagyunk, akkor sok-sok zöld fűszer, de télen is, mint látjuk, itt van a szárított kapor, csombor, azon kívül pedig piros paprika, bors, vegeta is van napjainkban, ezt is használjuk, és itt van a szegfűbors, vagy szerecsendió. Ezek lennének az alapanyagok, és itt egy pár szót mondanék a beburkoló levélről. Itt, amit látunk, ez szőlőlevél, ami sóban van tartósítva. Ezt nyár elején szokta mindenki tartósítani sóban, mert akkor még zsenge a levél, és ez megfővel és nagyon finom, és lehet fogyasztani. Ha erős a levél, akkor a háziasszony nem jót szedett le, és nem jót rakadt el. Egyébként azt is elmondanám, hogy a burkoló levelek, a szőlőlevél az egyik, de nagyon sokat használják Moldvában a martilaput, a karosbannak a levelét, a torma levelét, útilapit, így mondjuk, hogy útilapi, hásfa levelet, szóval hát nem minden, ami zöld, azt lehet, de majdnem minden, amiben burkolni lehet, és nem mérgező, azt is nagyon jól tudják, abban nagyon nagy mennyiségeket raknak el télire. Egyébként azzal is magyarázható, hogy a zöldlevélben nyáron nagyon jól esik, mert vitaminhiány, és jól esnek a zöldlevélben, de mivel Moldvában nem pusztinát mondok, mert az én falum, a halotti torokról napjainkban is készítenek ételeket, és a galuska az egyik, mert ünnepétel, mint mondtuk. A torok nálunk úgy néznek ki, mint a középkorban, ahol mindenkit megvendégelnek. Na most mindenki egy szerény temetésen, és az egy pár száz ember, 300-400 személy, de 600 is lehet, 1000 és egy 2000 lélekszámú faluba. És akkor összeállnak az asszonyok és elkészítik közösen? Igen, a könyvben is le van írva, ez kalákában készül mindig ilyenkor, mert tulajdonképpen ez hosszú, szóval időigényes, és akkor nagyon sokan segítkeznek. Hát több tucatnyi asszony készíti a tort, mert minden, ami ki van ide rakva, ezt minden apróra kell vágni. Szóval nem csalunk, nem robottal dolgozunk, hanem mindent apróra vágunk, és úgy kezdődik az összeállítása a töltikének. Most mutassuk meg, hogy kell apróra vágni. Igen. Mi az első? Itt az első mindig a szalonnával kezdünk, ugye, mert a galuskának van egy olyan része, amit mi rántásnak nevezünk, az tulajdonképpen az ízesítéshez tartozik, és dísztelt zöldségek, ami ugyanakkor fűszerek is lehetnek, és ezért a szalonnának a felit már fel is kockáztuk, és ebben indítjuk a dísztelésnek az elkészítését, mert a másik fele, azt mondjuk úgy, hogy frissen fog belekerülni a töltelékbe. Ugyanaz történik a zöldségekkel is, hogy mindegyiknek felit belerakom a rántásba, vagy a dísztelt zöldségekbe, és a másik fele nyersen kerül a töltelékbe.
Ha szalonna elkészült, akkor beletesszük a sárgarépát, de addig is tényleg.
rizshúst, amit elmondottam, azt összeraktuk, összegyúrtam, és tulajdonképpen itt van az a töltelék, amivel lehet kezdeni készíteni a galuskát. És a kaláka most már érthető, mert ebből több 50-100 darab töltike is készül abból az adagból, amit az asztalon láttunk. Úgyhogy most mindenkit invitálok csavarni. Vagy tölteni. Én megnézem előbb, hogy hát, de nem egy könnyű dolog. Egyébként van, aki kézzel veszi a tölteléket, én fonálról szoktam meg. Mindig a levélnek a fonákját tesszük, hogy a színe, a levélnek a szebb oldala maradjon kívül, és a két végét tulajdonképpen benyomkodjuk, és kész a töltikénk. Nagyon jól néz ki. Veszek én is egy kanalat, jó? Igen. És ha már van ilyen, mindig a levelet úgy rakjuk, hogy ahol van a szára neki, az kell tulajdonképpen itt legyen, de hát igen, így. Én nem tenném így soha levelet, mert akkor nehéz a göngyölítésnél, itt a száránál legyen ahol egy kicsit keményebb a levél, ugye? Hogy azzal a szára az a legbiztosabb, az ott van, az kicsit elszéva, azt én félreszakítottam nagyobbakat, igen. Úgyhogy innen kezdem mindig a göngyölítést, a hajtogatást. Igen, elég bele, vagy ez sok? Nem sok. Azért arra kell vigyázni, hogy mondjuk a galuska ne legyen csupa levél, mert ha egy nagy levélbe teszünk egy kevés tölteléket, akkor amikor esszük, csupa levél lesz, ami inkább a levélből én leveszek ezt a kis szárát és lecsipem, és úgy. Hát mondjuk az ember, ha sokat készít, utoljára, mint elmondtam, ilyen 1000 darabot készítettünk az egyik megemlékező tóra, akkor megszokja. Akkor már, már milyen ügyesen csinálod, Éva. Igen. Mégis hasonlóan kell, mint a töltött káposztát, ugye? Természetesen, az a töltött káposztának ezek mind ilyen testvérkék tulajdonképpen, csak mindig a környezet, még a táj, még a népcsoport, még hát nyilván, hogy nem hiába menjek a ház, annyi szokás, ez is körülbelül, még nem is házról van szó, hanem egy tájegységről, mint módban. Lehet egy picit hosszabban is rakni vele, hogy ne maradjon. Hát lehet, vagy én ezt mondtam, hogy ez kell mindig itt legyen. Itt. Igen, és ezt azért érdemes leszakítani, mert egy kicsit olyan, igen, így. És akkor már is jó. Tehát, hogy innen kezdődik. Onnan kezdődik a dolog, és akkor a két végét behajtogatni, de a végig be lehet. És hát ezt mondjuk, amikor a lányok kezdik tanulni a főzést, úgy, hát módban most egy kicsit kitolódott a határidő, de 12-13 évesen, azért már 14-15-6-on tudnak galuskát tölteni. Azért ez nagy próbatétel, a galuska töltés és a puliszka elkészítése, máléfőzés. Ha valaki tud galuskát tölteni és málét főzni, puliszkát főzni, akkor az már férjez mehet. Úgyhogy férjezés mentek 15-16 évesen. A lányok. Most már nem. Gondolom, most már kitolódott. Amiről én beszélek, a 60-as, 70-es évek, hát a korabeli, az én generációm. Szóval volt, aki a 8. osztály után rögtön férjezés ment. Az 15 éves volt. 10. És nem beszélt senki pedofiliáról, mint ma. Szóval lehet ideologizálni dolgokat, ugye? Ezt majd kiváljuk, mert Judit egy arcot de én csak megrépültem, hogy... De hát ez igen, ez így van. Végül is mindenről beszélnek az ember. Igen, ezek a kalákák, amik a torba is kialakulnak, tulajdonképpen a falu dolgait megbeszélik. Mindenki jön. Minden téma előjön. Minden téma előjön, és mindent szétszednek, úgyhogy nincsen, ha nem lenne rádió, de most már van, de az nem a falu dolgairól beszél. Ilyen helyeken mindenről lehet tájékozódni, hogy ki hogyan van, betegek, nem betegek, mit csinálnak. Ha ezekkel a töltékekkel elkészültünk, mondjuk van belőle már 100 darabunk, meg körülbelül annyi lesz, akkor egy lábosba
ágyat vetjünk neki, úgymond a lábos aljára elkészítjük az oda járó dolgokat, és az egyik a szárított csombor, amit van az asztalon, vagy szárított kapor, mert azzal, ha lerakjuk a lábasnak az alját, A szárított csombor? Ez lenne az, és a szárított kapor, akkor nem kell pácikákat rakni, hogy ne kozmárodjon, ne égjen hozzá. Igen. És azt letakarjuk levéllel, ilyen zöld levéllel, és már is belerakjuk a töltikéket. Én azt mondom, hogy a mi töltikénk ebbe a lábasba beleférnének, úgyhogy én ezt fogom előkészíteni. Igen, mert hogy most gyakorlatilag egy családi adagot készítünk. Igen. Szerintem már kész is van. Nézzük meg. Nézzük is meg. Mi is, a nézzük is. Ez melyik forró. Igen. Azt elmondtam, hogy az aljába ágyat készítünk neki, ez a tetején is így van, hogy szépen le van takarva levelekkel, sőt a szalonna bőrítést belefőztük az aljába és a tetejére is. Leszedem a leveleket, azért van jól letakargatva, ma akkor megfő alatt a felső réteges. Tehát akkor ez olyan, mintha párolódna és egy picit egy kis dumszot kap. Igen. Így van. És látom, itt megszólt a piros paprikával is. Tulajdonképpen ez paradicsom lett, igen, egy kicsit utána savanyítottunk még. Úgyhogy Éva meg lehet kóstolni. Nagyon tiszta. Hát, igen, és ennek igen finom illata van, amikor fő, nagyon messzire elszáll az illat, úgyhogy az ünnepet ez is jelzi, hogy nálunk az ünnep az illatozik is. Hol valuskától, hol a meleg kalácstól, házilag készítik hol a savanyított levesek. Hol a savanyított levesek, igen. Hát, így van. Hát most alig ha fogjuk viszont látni, amit belettünk a közepébe, de ott van a nem megmutathatjuk így a kamerán, hogy néz ki. Igen, a nézőknek, és főleg az illatát, ha éreznék. És szerintem a levele is puha is meg lehet enni. Nagyon puha. Mert van, aki azt gondolja, hogy a szőlőlevélben milyen erős, és nem lehet ez. Mert én azt gondolom, hogy ezt abszolút meg lehet enni jó. Nem is gondoltam volna, hogy ennyire puha lesz. Igaz-e? Nagyon puha. Hát a skótoknak van egy jó mondásuk, amikor az ételt meg akarják dicsérni, azt szokták mondani, hogy rosszabb is lehetett volna. De ez nem. Nem, ez jó, ez finom. Munkás, de megéri. Sok dolog van vele. Zsolt, neked is vagy. Köszönöm a segítséget, Éva. Én meg nagyon köszönöm, hogy megismerteted a nézőket, hogy készül a csángógaluska. Én remélem, hogy jó étvágyal fognak enni, és sikerélményük lesz. Viszontlátásra!